Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Vágjunk is bele szerintem, és akkor majd csatlakoztok a folyamatában a videóhoz, vagy hát a streamhez. Nos, ott hagytuk abba Severin Smith karakterünket, hogy ugye sikeresen becsatlakozott a Mardekárba, és hát úgy látszik, hogy már össze is barátkozott a kis leendő sorstársaival, akiknek persze, akik már azért legalább 5 éve ott vannak, csak mi vagyunk ilyen különcök, hogy 5 évesként kezdjük. Ezt nem is értem, hogy működik. Remélem a hangerő egyébként jó, a hangom hangereje, mert nem nagyon olyan egyszerű visszahallani. Látom, itt a hálószobában folytatjuk, nagyszerű. Erre kell menni, na, jól emlékeztem. Nem jó, másik irány. Na hát. Mondjuk azért az első nap nem ciki eltévedni. Aha, itt is vagytok. Nos, a következő feladat, hogy Professzor Weasleyvel találkozzunk odakint a közös szobában. Nem, ez nem térkép. Pedig esküszöm, az M-et nyomtam. De legalább ott van a sárga jelölés, hogy arra kell menni, nagyszerű. Ez a jó sok lépcső. Még szerencse, hogy tudok fölfele bukfencezni. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Így Now, van. in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. Magyarul hogy is volt? They will Mi determine is ez a what type of vizsga? career you can have when you leave here. Rendes, After bűbájos much fokozat? discussion Jól with the emlékszem. headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Szóval ez egy ilyen Thank you, Professor. 17-18. századi What do you mean I tutorial. keep track of what I'm learning. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Na nézzük, merre megyünk. Jé, itt egy láda. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the Most guide bezártad will magad also mögött az train you to ajtót? be alert to your surroundings. Hűha. Ja, nem ez ilyen csapóajtó. Már megijedtem. Na, ha ilyen tempóba megyünk, akkor reggel 6-ra talán odaérünk. Na ez az. Szaladjunk egy kicsit. Do keep up. Jövök. Why Itt is egy don't you láda. cast Revelio on that statue and see what details Revelio. the guide can provide? Aha, hogy te ilyet is tudsz. Aha, és akkor mi van benne? Meg oda is egy revelliót.
Build. Értem, tehát van egy könyvünk, és akkor ahhoz jönnek a lapok. Logikus végül is. Én is így szoktam a könyveimet gyűjtögetni. Aha, ő a Kelpie, alakváltó vízidémon, őshonos Írországban és Nagy-Britanniában. Hogy a Loch Nessi szörny is egy Kelpie. Jaj, de jó. Aki esetleg nem tudta volna, persze. Akkor Field Guide Challenge-ünk van. Egyes szintű vagyok. Hát mondjuk azon nem csodálkozok. Igen. És akkor itt az XP-t, ahogy kapjuk, ezt szépen növelni fogja. Itt nekünk a szintünket, meg az erőnket, hát nagyon csodálatos. Aha. Ott vannak a kihívások, hány százalék. Értem, jó. Nyissam meg, aha. Szeretem, hogy ilyen egyértelmű ez a játék. Aha. Értem, és akkor ezt unlockoltuk is, nagyszerű. Jó. Aha, ilyen fejezetek vannak benne. Aha. Azért ezeket meg kell szokni. Vicsük össze ezeket. Jó. Hol hagytuk abban? Most menjünk vissza? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Abszolút úgy lesz, rendben van. Jaj. Kigyókám. Ugye te vagy itt a bejárati ajtó. Jó, hát na ezt meg kell szokni. Jaj. Na, engedj. Szigorú ez a Roxford. Meg kell, hogy mondjam. Még elkóborolni se lehet, mert rám szólnak. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. De csak az M betű a térkép. Aha. A flue flames. Az igen. Aha. Ja, és akkor ezekkel így lehet teleportálgatni? Szóval van egy rész, ahol lakunk a tanárokkal együtt, meg van egy másik rész, ahol gondolom. Válasszuk ki. Na nézzük. Hogy itt a régiókra van osztva, tehát minden régióban vannak ezek a lángok. Szürke, amit nem fedeztünk fel, zöld, amit már felfedeztünk. Világos, mint a vakablak, persze. Aha. Ával és hát ez nagyon király, gyerekek, hát én ilyen térképet még nem láttam.
most vagy én vagyok öreg, és játszok keveset, vagy tényleg ez valami új dolog, de ez valami hiper-szuper. Na hát. Most akkor azt fogom csinálni, hogy itt egész nap forogni fogok jobbra-balra. Na jó, nem? És akkor itt a központi csarnokba be tudok teleportálni. Na hát nézzük is meg, ne várjunk. Egyébként is sietni kell, mert hát föl kell zárkózni. Ugye azok a kiváltságosok, akik 5. évbe kezdenek. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Szuper. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Kapok engedélyt, hogy Roxmorcba menjek, vagy hát Hogsmeade-be, ahogy angolul mondják, vagy itt most nem kell engedélyt kérni a szülőktől? Mit is mondjak? Aha. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Szuper. Jó, ennyi elég is volt. Thank you, tovább. Professor Weasley. A lot to Köszönjük absorb szépen. on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been Absolute. terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Aha. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Aliho. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Így van, így Well, van. I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Nekem tetszett, nekem Enough tetszett. chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Jaj, de szuper lesz, már alig várom. Na, de most mit is csináljunk? Beszéljünk a Figgel. Professzor Figgel. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Hoppá! Nem kellett volna elmondanom?
but I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Na nézzük. Azért egy picit vicces. Vicces, hogy megígértem, hogy nem fogom elfecsegni a kis kitérő utunkat, és az első adandó alkalommal elfecsegtem, tehát ez elég vicces, hogy erről így megfeledkeztem, de hát mindegy, most már legalább jól alakult, szerencsére. Aha, azok a bigyulák jelentik ott a főküldetést. Aha, és akkor ezek viszik tovább a fő sztorit. Nagyszerű. Aha, vannak olyan küldetések, ahova valamilyen varázslat vagy egyéb szintkövetelmény van. Na nézzük, melyiket válasszuk. Sötét varázslatok kivédése. Vagy, na ezt most hogy is mondják magyarul? Bájitaltan? Nem, ez jóslástan. Jóslástan, mert ugye asztronómia. Aha. Hát Mardekárosként szerintem egyértelmű, hogy a jóslástant fogjuk választani. Na jó, nem? Sötét varázslatok kivédése, egyefene. Oké, rád kattintani. Jobb egérgombbal kell kattintani. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Jaj, de jó, megyünk az Ollivanderhez. Na, szuper. Szuper. Nem is értem, hogy egyébként hogy használhatunk használt varázspálcát. Tehát, hogy a varázspálcának elméletileg el kellene fogadni minket. Jó esetben. És úgy tudom, hogy azért ez nem gyakran történik meg. Mármint, hogy elfogadjon bennünket egy varázspálca. Főleg, aki másé volt. Vagy lehet, hogy az előző tulaja így megbeszélte vele, hogy te figyelj már most, akkor odaadlak neki. Szolgál már őt egy kicsit, vagy ez hogy működik? Aha. Jaj, de ki tudok itt menni. Csak bénán nyílik az ajtó. Vagy én vagyok a béna. A kettő közül valamelyik. Aha. Mi van itt? Leugrani nem kéne? Nem is tudok. De kár. Itt is vannak ilyen lángok. Flóflémek. Aha, na a lépcsőn leugrani nem lehet. Pedig egész jó lenne így lerövidíteni az utat, nem? Jaj, ezek a szabályok. Mindig elfelejtem az egeremet. Az egér érzékenységét visszaállítani. Hello, szia! Mit néztek? Ne nézzetek. Szégyenlős leszek itt még a végén. Is that all you've got?
Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Hát szokásos, mindenütt megint csak space-t kell nyomni. Ez már megy, mint a karikacsapás. Csak utol ne érjen minket a piros. Levioso! Now, let's try something a little larger. Miért ezt másképp kell emelni? Let us begin with the basic cast. Na, a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This Látom, time, látom. cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Aha. Ez egy okos gondolat. Levioso! Now, well done. Megy ez, mint a karikacsapás, mondom én. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Hát mi más Duelists, lenne take your persze. marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Hujjaj, hujjaj. Ez izgi lesz. This should be easy. You're good. Aha. Now Levioso! Good form. I know. A Protégót miért nem tudtam bekapcsolni? This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Rather good at this, aren't you? Hogy nekem a Protégót nem is kell, most csak ezt a kettőt kapcsoljam, a Levioso-t meg a... I do enjoy a lively duel. T betűvel, de nincs más. Aha. Protégóm az valahol volt. Ez a Lumos. Nyilván most a Lumosszal nem megyünk sokra. Jól belevilágítok a szemébe. De mondjuk azért az is hatásos lehet. Nem itt. Aha. De nem tudom őket jobban leszűrni, tehát ez van. Elfelejtettük volna a Protégót. How's the view? Aha. Hinnye, hát mi történt? Persze, hogy megpróbáljuk újra. This should be easy. You're good. Levioso! Good form. I know. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Rather good at this, aren't you? I know.
Ja, csak ennyit kellett volna csinálni. Aha. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Igyekszem. Jaj, de bénán vigyorogtunk. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Az asztal itt marad. Te ki vagy? Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Hát, jogos. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Ó, hát persze. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. No, hát Mardekárosok vagyunk. Ez nagyon tetszik. Ha ki tudom ejteni ezt a szót, akkor ezt fogom választani. De inkább nem próbálom meg. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a Maximálisan secret dueling egyetértek. club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Na, majd jól bebizonyítjuk Sebastiannak, hogy ez nem csak szerencse volt. Revelio. Az a Revelio, aha. Lumos. Ez a Lumos. Protego. Ó. Mindegy, hát, hogyha a védőbűbáj nélkül meg tudom nyerni a párbajt, akkor védőbűbájjal csak ügyesebbek leszünk, nem baj, most már ezt is tudom. Az a fránya Q betű. De úgy látom, hogy sehol nem írja egyébként. Az R, a T, meg ugye az 1, 2, 3, 4, na mindegy. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Oh. Na most hova? Aha, megyünk a másik órára. Ó, és vannak jó kis side questek. Úgy jutunk oda? Ezt a lángot kellene megkeresni, a zöld lángot, az már biztos. Húha. Itt föl a lépcsőn. Aha. Nem jó. Aha, itt erre be. Hopp. Ti megmozdultatok.
Ja, hát persze a szokásos, a képek is mozognak. Nyilván akkor a szobrok is. Jaj, de cuki, hogy felén fordul a szobor. De jó. Akkor itt kell fölfele menni. De buta vagyok, hát ott van a térképen, sárga pöttyökkel. Ó. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Ez kedves. És akkor... Ja, hogy az ajtóval kell megint kommunikálni. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Itt van a nyelven végén. Esküszöm, itt a nyelven végén van. De hagyom, hogy a többiek mondják meg. Ez nem volt szép. Ez nagyon nem volt szép. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. A dueleknél már csak az emlékeztető leckéket szeretem jobban. Miss Dale, thank you. Get into place now. Accio. Na nézzük. Jaj, elfelejtettem megnyomni a space, ne? Hűha, ez közel volt. Accio! That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me! Tök jó, most már el tudom venni másoktól a könyvüket. Na, szuper. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree, So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Ejnye-benye, de hát quidditchezni most tilos. Vagy tévednék? So why don't we have our newest student start us off? Ez olyan, mint a medicinlabda dobálás, nem? De egészen Very olyan. simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment.
Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Szóval magyarán I could keep talking about theory all day, but húzzuk practice közelebb is a the best labdát, de ne professor. úgy, hogy fejbe Show vágjon us how it's minket. done. Mert árt a szépségünknek, ugye? Na nézzük. Splendid! Don't lose your composure. Ja. Ó. Persze, a kékbe kell belehúzni. Azt hittem, ez valami durvább dolog lesz. Excellent. Not to Jaj. worry. Aha. Most csak úgy tettem, hogy megnézzük, hogy mi történik, hogyha nem sikerül. És most? Very good. Á, hogy még ő gurulgat? Aha. Rá kell erre érezni. Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Na végre egy kis kihívás. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Hát ne állj be elém. Phew. 50 pont, na. Léci, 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 gyerünk! Még egy kicsit, ez az! That's it! Majdnem gurultál le. That is how it's done. De azért volt jó, hogy a sötét bűbályok kivédése órát tartottuk előbb, mert hogyha nem nyerem meg ezt a meccset, legalább párbajban le tudom győzni. Ne! Ó, Stay focused. Here we go. csak vicceltem. Lelöki a másikat. Ja, hogy ilyenkor azzal meg tudod állítani. De jó. De hát ezt nem mondtátok. I will get you back for that. Let us make this a bit more interesting, shall we? Ennél izgalmasabbat, ne viccelj. I think we are well past interesting at this point. I'll
Itt is vagyok, úgy néz ki. Bocsánat. Úgy tűnik, hogy a hangügyi minisztériumból jött egy felszólítás, hogy azonnal némítsuk el a közvetítést. Na jó, nem tudom, viccelek, de valami történt a számítógépen a hanggal. Úgy látszik, most újra megjavult. Remélem, hogy ti is halljátok. Na de akkor folytassuk is a játékot. Do not think I will start going easy on you now. Én kezdek? Nem. Aha, mert te már jöttél. Accio! Ne! Jaj, állj meg! Nézzenek oda! Ezért most le kell borítanom a labdádat. Szép volt. Ujjaj, ez nem olyan egyszerű. Mi van, ha vesztek? I'm not here. But try not to be nervous. You are doing quite well. Excellent control there. Watch this. Löktel? Francba. Tanbá, megteszed, hogy arrébb állsz egy picit? Kószi. Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Na nézzük. Accio! Jaj, ne. Ez kevés volt. Brilliant! Very good, both of you. Well done. Hát, jónak nem mondanám, de hát... Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Na, köszi, ennek örülök azért. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Tök jó egyébként, hogy más házakból, főleg a rivális házakból is azért lehet beszélgetni a többiekkel egy jót. Nincs az a nagyon szigorú rivalizálás, ez kifejezetten tetszik. Hello, szia! Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Hát most erre mit mondjak? You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. A különleges assignment.
Az a kedvencem. De most komolyan. Merre? Téged meg tudok emelni? You're the new student, aren't you? De ennek mi értelme? Meg ezt a Leviosa-t, ezt úgy odavágja, mintha valami támadó fegyver lenne. Vagy valami támadó átok. Közben elméletileg azért nem. Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Én is örülök, hogy találkozunk. Köszönöm I've szépen. been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck. Házi feladatot is adnak? Na ne, erről nem volt szó. Erről nem volt szó. Háziról. Jajjaj. Megint jön a kedvencem, a földgömbgörgetés. Jé, cica. Több cica. Ezek ilyen varázsmacskák, vagy hagyományos macskák csak? Jújjújjújjúj. Fájni fog tőle a fejed. Na. Cica, nem menj közelebb, hát. Még a végén megsérülsz. De most nekünk merre kell menni? Olyan jó az a térkép, azt látjuk, hogy mi hol vagyunk a szobához képest, de az, hogy merre kell menni, az már nehezebb. Aha. Szóval előre, jobbra, balra, balra. Arra. Szokásos bukfenc. Még mindig működik. Lumos. Nappal nem sok értelme van. Á, de várjunk, és akkor a... Nem tudom a szobrot felemelni, nem tudom magamhoz húzni. Aha, lefele kell menni. Te ki vagy? Revelio. Ha, de jó, itt egy oldal. Ez egy ír főnixnek a csontváza. Én is erre gondoltam egyébként így első ránézésre. Ez nekünk miért is jó most akkor, aha. 2-es szintűek vagyunk, a kollekcióban van benne. Nem, ez a Hogsmeade, de itt van, itt van. A Revelio Pages. Jaj, persze, igen, itt azok a cucmucok vannak, amiket a Revelio-val fedezünk fel. Aha! Persze, igen, és akkor előtte vannak a Hogsmeade-i, a Roxmorci, meg utána a Roxforti. Ilyen gyűjthető dolgok. Jaj, de szép ez a zene. Kis muzsika szó. Van itt minden kérem ebben a kastélyban. Tényleg most ki... Aj, ez mi itt?
Ez bántani fog minket? If you could just tread carefully, that's all I ask. Revelio. Ezt most ki mondta? Te mondtad? Hú, ez itt bűzölög nekünk, gondolom, itt a folyosón. Azért, ja, festmény az biztos, hogy nem lennék. Most gondolj bele, én innen el tudok menni, bármikor, de festményként itt vagy egész nap. Aha, szegény. Nem jó fele megyünk. Hinnye. Na, most megint a büzögő folyosón végig. Jajjaj. Ó, az egy halálfalú? Legalábbis olyanok voltak a halálfalók is a filmben. Ó, és itt egy oldal. Még jó, hogy megnéztem ezt a festményt. Ilius. Ha? És seregnyi dementortól megmentette a faluját. Egy gyerekként mentette meg? Nem tudom, azt nem írják. Csak hogy fiatal árva, vagy fiatalon lett árva. És a sötét mágus Rascidiánt is legyőzte. Egény és egérpatrónusa volt. Juha. Viszont, ha már itt Revelio, aha, igen, világos, szóval, hogy bemenjünk ide a szobába, majd ide az Alahomóra kell, ami ugye nincs, ráadásul 2-es szintű Alahomóra. Na jó. Hogy itt körbe kell menni. Tudhattam volna. Igen, és akkor itt vagyunk a kertben, aha. A filmből emlékszem erre a jelenetre, vagy hát itt erre a berendezésre. Aha. Azt hiszem a tűz serlegében. Innen. De nem tudom, olyan fura, mert mint hogyha ebből az irányból jött volna a Harry. Ez akkor volt, amikor még az első próba előtt volt, és akkor mindenki itt rajta nevetett, és akkor itt ment ki, ide a kertbe. És akkor itt volt hogy hívták az egyszemű mosót, amikor fellógatta a gyereket a lábánál fogva. A Malfoyt, amikor megleckéztette. A Rémszem Mordon, tényleg. Az igen. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Az igazság az, professzor, hogy már nem is nagyon emlékszem, hogy mi volt, meg valami furát ebédelhettem, és a helyzet az az, hogy hát beszélek össze-vissza meg, hogy ilyen tévképzeteim vannak. Igazából én nem jártam semmilyen romoknál. Én a Roxford Express-szel érkeztem, és egyből ide jöttem, tehát hogy én nem értem, hogy miről beszél professzor. Professzorasszony. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Azok mindig jók.
Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Azt hittem, hamarabb lesz pálcánk. Én azt hittem, egyből oda megyünk, és most jönnek ezek a kihívások, meg hülyéskedések, de mikor jön már az, hogy kiválaszthatjuk a pálcánkat? Vagy, bocsánat, pontosítok, a pálca választ majd ki minket. Oké, készen vagyok, mit lehet itt még válaszolni? Ez nem izgalmas. Ez jó, igen. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. Az I would biztos. trust no one else to pair me with a wand. Ebben nem is kételkednék. De most akkor hogy van ez, hogy az I'm eager to Ollivander... get to Hogsmeade. Very well. Az Ollivander I'd ugye like ott you to van make your first visit to the village with a classmate. Londonban, Help you get your bearings. illetve itt van Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with Roxfordsban them. is. Akkor most hogy van ez, hogy ez ilyen franchise-ban működik? Vagy ez hogy néz ki, hogy... Mi is volt a kérdés? Kit szeretünk a legjobban, vagy kire haragszunk a legjobban? Ja, Sebastian. I'd like to go with Sebastian. Ez az, Glad igen. to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Nagyszerű, de jó. Lesz jó kis varázspálcám, meg még seprűm is. El vagyok kényeztetve, most mit mondjak, hát. Aha. Ez az első ilyen assignmentem, ami hát ilyen nem házi feladat, de végül is annak is lehetne nevezni. Ilyen hozzám rendelt feladat, na mindegy, ne is hívjuk sehogy. A repárót kell használni. Csak ki tudom ejteni. Oké. És akkor Ronan professzornál kell jelentkezni. Itt is van egy ilyen füstölgő. Na de... Most ez hogy van, hogy... Cica. A cicával lehet interakcióba lépni, de itt ezzel a füsttel nem. De ez hogy működik, srácok? Ez most bug vagy feature? Mindegy. Ja, hogy ez a küldetésnek a része. Nem? Vagy... Nem. Na. Revelioval kellett ezt itt megpiszkálni? Nem a macskát akartam. Véletlen volt. Na jó, azért még egy pici simi beleférna. De most már menjünk. Bocsika? Lehet, hogy küldetés közben, mert most elméletileg küldetésben vagyok. Lehet, hogy ilyenkor nem lehet ezeket a zöld lángokat gyűjtögetni. De érdekes, mondjuk macskát simogatni lehet. Tök logikus.
You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Úgy lesz. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Kika. I'll Hát start on the task vágjunk right is away, bele. Professor. Na? Azokat hogy gyűjtöm össze? Ezeket a papír sárkányokat. This is the right area. I wonder where the flying page is. Flying pages. Aha. Revelio. Mindegy. A Revelio sem segíthet azon, hogy félreolvasom a feladatot. Ó, és ezt a... Aha. Accio-val. Jaj, de jó. De érdekes, mert ott meg ég a tűz. A flying page must be around here somewhere. Ott vagy. Gyere ide. Meg vagy. Szuper. Na most akkor menjünk. Meg kell szokni ezt a térképet azért. Itt nem mondjak. I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. Hát persze, hogy nem, csak megnéztem, hogy mit csinálsz. Ja, de tényleg beszélni kell vele. Azért hogy beszólt? I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Igenis. Remember, your wand is a conduit of your magic. Á, és ott már nem csak space, hanem F-et is nyomni kell. Mármint, hogy itt space, ott F. Nagyon cseles, de vigyázz, mert jön a piros utánunk. Ezzel gyorsítani lehet, aha. Legalább ezt meg tudtam tanulni elsőre, na. Ha még a labdákkal nem is bántam el. Ha? De szuper. That's it! Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Bírom egyébként, hogy itt ebben a Roxforti kastélyban, hogy mindenütt van valami, amit meg lehet javítani, mint hogyha erre nem vennének föl valami szerelőt, vagy gondnokot, vagy nem is tudom. Pedig nem lenne nehéz dolga, csak ezeket a reparókat kellene tolni egész nap igazából. Na de itt volt valami. Ja, ezt láttuk. Aha, nem baj, ezt fölvesszük. Wyvern kút. Aha. Szuper, szuper. Cica, menj az útból.
Szóval erre kell menni. Mondjuk azért érdekes, hogy ezt a hatalmas nagy ajtót milyen egyszerűen ki lehet nyitni. Mint hogyha nem tudom én, papírból lenne. Elég lendülettel csapódik ki, meg be. Azért nem lennék ott a másik oldalán, amikor valakit orba vág. What am I missing? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Hát nézd, ne hallgass másokra. Először is. Ne hagyd, hogy mások határozzanak meg téged. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Ja, hogy te most akkor itt hagysz engem, és akkor én megcsináljam egyedül? Aha, erről nem volt szó, álljon meg a menetet. Oké, hogy én ezt most megpróbálom. És mit csináljak neked? Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Esküszöm egyébként, hogy tök véletlenül nyomtam meg a Lumoszt, mármint hogy csak valamit éppen meg akartam nyomni. Azt a szobrot keressük, ami ott az ívnél van, ahol egy lépcső van. És a lépcső az ott egy derékszöget zár be. Huha. Nem bírok én ennyi információval megbirkózni. Most a főküldetést jelöli, vagy? Ugye, nem, a mellékküldetés. Egyébként ott van a oldal. Gyere csak ide. Aha, ezt kerestük. Nézzünk egy reveliót, amúgy ott van egy könyv. Vagy hát egy oldal. De arra a kérdésre nem válaszol. Ott van egy lepke, az volt a festménynél is egy lepke, nem? Akióval nem? Megjavítani? Nem tudjuk. Miért javítanánk meg a lepkét? Akkor mit csináljak vele? Leptessük? Akkor mit csináljak veled? Revelio. That was it. Half a bottle. Igen, ezt is megtaláltuk. Hogy pontosan oda kell állni, ahol a... Revelio. Ez érdekes. Tényleg a Lumos mit csinál? Á, Lumos volt a kulcs, de jó. Na, most akkor van egy pillangó a varázspálcán körül. Vigyük oda a pillangót a képhez. Aha. És most mit csináljak veled? Ó, a Lumoszt kellett kikapcsolni. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Aha. Oda kell fölmenni. Azért ez nem volt szép, hogy velem elvégezted a piszkos munkát, és legalább velem se jössz. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Hú, ez nagyon számonkérő lett. Az igen. Na most akkor mondjam azt, hogy nem mondom meg. Játsszuk a Dedót, vagy most mit csináljunk? Jó, elmondom. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit.
although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. Nem ítélkezem. The moth! I should have seen that. És téged hogy hívnak egyébként? Nem mondod meg? Mondd meg, hogy hívnak! Mindenki csak addig beszél velem, amíg érdeke fűződik hozzá. Jaj, de jó. Meg az is olyan jó, hogy mindig elvonom a figyelmemet valami hülyeséggel, és nem a küldetés fele megyek. Ah, te ott vagy. Na. Esküszöm, elvesznék ebben a kastélyban. Mondjuk nem csodálom, hogy a Harry Potterék is elvesztek. Csak nekik nem volt ilyen térképük, mint nekem. Bár ez nem igaz, mert ott volt a tekergők térképe. Azt a harmadik évbe szerezték, ha jól emlékszem, vagy második, nem? Harmadik, mert akkor volt ugye a féregfarkos botrány. Igen, a harmadik évad, vagy évadba beszélek itt már butaságokat. Valaki itten elvarázsolt, úgy érzem, ebben a Roxforti világban. Szóval a harmadik filmben volt, hogy megkapta Harry ezt a tekergők térképét, ami nekem igazából itt van Digital Deluxe kiadásban, a bal alsó sarokban, szóval csak egy dolog hiányzik róla, hogy nincsenek rajta a mozgó emberek. Ó, hello, szia! Lumos. Revelio. Nem reagálsz. Hé, ott egy oldal! Ti csak így megjelentetek itt? Well, fancy meeting you here. Aha, igyekeztem. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Ott a Quidditch pálya. Erre valahogy a filmekből nem emlékszem. Legalábbis ez a helyszín nem szerepelt a filmben magában. Bár a könyvben lehet, de... Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Az biztos. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Hoppá. Spend a lot of time Mit csináltál? Just enough to keep me well-rounded. De figyelj, aki nem csinál rosszasságokat, az igazából nem is csinál semmit. Egy igazi Mardekárosnak muszáj ilyen csíntevéseket Madam csinálnia. Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. És egyébként maratont futunk, vagy mi lesz? Mondjuk, hát jó, messzire kell menni, So tudom. how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. De ez nem tiltott, ugye?
Sose gondoltam volna, hogy a virtuális valóságba fogok a mezőn gazolni, hogy különböző bájitalokat készítsek. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh, hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. Köcsögi griffmadár. It's positively enormous. Vagy ha nem is griffmadár, It de... is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh, any you'd like Azt, to hogy share én with the ezeket class? látom, Perhaps one day. I can't go around ezeket telling csak you all my akkor secrets láthatod, now, can I? hogyha You közel still haven't told me kerültél a how you became so halálhoz, good at dueling. vagy valaki a közeledben, akit nagyon szerettél, meghalt, vagy valami ilyesmi a sztoria ennek. I've always thought Thestral's pulling a carriage a bit grim. Messze kell menni. Atyaig. Hűha, itt aztán lesz hova futkorászni. Igen, mert ugye az előző Harry Potter játékokban, amivel játszottam, ugye az még a Harry Potter első és második filmnek volt a játékváltozata. Ott azért ilyenek nem voltak, hogy ennyire szabadon, meg ráadásul ennyire messzire el tudsz kóborolni. Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and hairy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Nem túl sokat ittunk. Guys. I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Hát, felháborító. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? Van, azért nem kell bántani, na. She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Okéka. Remember, Olyan... have fun. It's Hogsmeade. De hát mi mardekárosok vagyunk, nekünk nincs szórakozás, nekünk komolyság van, nem? Olyan fura egyébként, mert amikor az egyik karakter megemlíti a Weasley-t, hogy a Weasley küldött ide meg oda, mert ugye ők angolul ugye a vezeték nevét mondják, olyan fura, hogy ilyenkor én egyből a Ronra gondolok, a Ron Weasley-re. Nem tudom, ti mit gondoltok erről, de... Aha, ide 2-es szintű zárker.
Hát jó sok helyet kell felfedezni, vagy hát lehet felfedezni. Na de nézzük, hova menjünk. Aha. Én azt mondom, hogy menjünk el a pálcánkért. Pálcánkért. Na. Az itt van. Nem is kell messzire menni. Na, ez tetszik. Itt is vagyunk. Jó, hát igen, mondjuk Londonban lehet, hogy egy picit nagyobb, de Londonban is hasonló volt az alakja az épületnek. Itt volt ilyen üvegből kirakott sarok, vagy hogy lehet ezt hívni? Valaki írja le esetleg. Kommentbe vagy valahova. Ó, és csengetni kell. Igen, ez tényleg kisebb, mert ugye a filmben, ott, hogyha benézel jobbra, akkor ott voltak a polcok tele pálcával. Hát igen, jó, hát nem baj. Nekünk úgyis csak egy pálca kell a sajátunk. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Semmi gond, tehát tudok várni. Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes, it's about time. Yes. De mondjuk ide mi másért jönne az ember, hanem egy pálcáért? Student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you. Truly. Én is nagyon örülök, uram, hogy megismerhetem. Alig várom, hogy belevágjunk. Egyszer valaki elmagyarázhatná, hogy mi alapján választja ki azt, hogy melyik pálcát próbáltatja meg velem. Na? Once more, come on, really swish it. Jól fejbe fog vágni. Well, this isn't a good match at all, is it? Hát mondhatjuk így is, ja. We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. A sárkány szívhúr, azt mondják, az jó. Jaj, de most akkor ilyen gírbe-görbe lesz a pálcám? Szuper. Már megijedtem. De akkor nem mi választjuk a pálcát? Bezzeg azt mi választhattuk ki, hogy melyik házba kerüljünk. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Na, itt már viszont lehet válogatni. Meg kell vásárolni, ez nem ingyen van. Aha. Phoenix toll. Enyhén rugalmas. 11 és 1/3 inch vastag. De jó, na, akkor jól sejtettem én, hogy össze tudjuk állítani a saját pálcánkat. De itt mit? Ja, ez már csak az összegző. Aha. Igen, és akkor itt a stílusa. De jó. Milyen variációban legyen a színe. Na, ez megint ugyanaz az eset, mint a karakter létrehozás képernyő. Itt nagyjából egy ilyen fél óra, 1 óra időtartamot én itt el tudnék tölteni. Még kitalálom, hogy miért is szeretnék. Tyűha. Ilyet még nem láttam.
Curious indeed. Ez tényleg olyan, mint egy letört ág lenne. De hát nem ítélem el, hát attól még simán lehet, hogy egy nagyon jó varázspálca. Én biztos vagyok benne egyébként, hogy a varázspálcák között bármelyiket is választjuk, nem lesz különbség. Tehát azért, mert most az egyik varázspálca így néz ki, vagy amúgy néz ki, vagy így működik, vagy úgy, mármint, hogy ilyen meg olyan jellemzőkkel bír, hogy rugalmas vagy nem rugalmas, az nekünk, az minket nem fog befolyásolni a karrierünkben itt a játékban. Nem tudom, ez olyan fura ez a szín. És ezt választom. És akkor itt választom ki a fának a típusát. Aha. De nem történik semmi. Lehet, hogy ennél a pálca típusnál bármilyen fát választok, bármilyen faanyagot, ugyanaz lesz a kinézete. How intriguing. Hát ez nem jó. Én azt hittem volna, hogy amikor a vastagságot állítom, akkor tényleg vastagabb vagy vékonyabb lesz. Flexibilitás. Elég flexibilis vagy. Legyen hard. Vékony legyen. Curious indeed. És ez micsoda? Hogy milyen magja legyen. Ez a 3 mag van? Unikornis, szarv, vagy haj, főnix toll, és sárkány szívhúr. Mit ír? A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. Aha, ő a legerősebb és gyorsan tanul. A unicorn hair wand is most reliable and faithful to its owner. Aha, ő a legmegbízhatóbb és a leghűségesebb pálcamag. Phoenix feather, exceptionally rare, and a core with a strong sense of initiative. Hát Mardekárosként azt hiszem, hogy mi ezt fogjuk választani. Jó, igen. Összefoglaló. Mi mégsem? How intriguing. Hát legyen ez. Igen, és akkor a többi nem változott, a többi beállítás. Jó, ez lesz. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Szuper. Letudtuk az egyik legfontosabb dolgot, a pálcavásárlást. Na, ebben mi van? Semmi, egy üres doboz. Nagyon szépen köszönöm a pálcát, Ollivander úr, vagy ő nem? Ollivander? Ő lehet Londonban van. Na mindegy, úgy érzem, hogy itt az idő arra, hogy vége legyen ennek a videónak. Legközelebbi alkalommal folytatjuk, ahol itt abba hagytuk. Köszönöm, hogy velem tartottatok, tartsatok velem legközelebb is, illetve
aki még nem tette volna meg, iratkozzon fel a csatornára. Köszönöm szépen, sziasztok!